Hát amiről mindenki csak hallott, az létezik. Ez a kefélőgép. Mondhatjuk így is, igen. Ez valójában egy zsalu tisztítógép, egy zsalu tábla tisztítógép és egy H20-as gerenda tisztítógép. Itt adagoljuk be a zsalutáblát. Van két függőleges fémhenger, ami behúzza a táblát, azokat itt láthatjuk. És ezek egy picit, mikor húzza be, megroppantják már a felületen lévő betont meg szennyeződést. Majd utána lemezkarmok, vagy a lemezek pucolják meg két sorban a felületét a táblának, folyamatos előtolás mellett. Az alsó élét egy alsó lemez, a felső élét pedig egy felső, szintén egy ilyen rugós feszítéssel egy ilyen konzol pucolja. Majd amikor elér idáig, akkor itt ez alatt a rész alatt van egy tartály, ami fel van töltve olajjal, formaleválasztó olajjal, és lényegében ezeken a csöveken érkezik az olaj, és ezeken a szelepeken, vagy lényegében ezek a fúvókákon fújja rá a táblára az olajat, és ezek gumilapok lehúzzák a felesleges olajat vissza a tartályba, és lényegében megtisztítva, leolajozva jön ki a tábla a gép végén. Hát akkor ez gyakorlatilag két munkaműveletet egybe elvégez. Mondjuk kibontják a zsalutáblát, még ott hány torog egy darabig, akár egy 2-3 hetes betonnal is megküzd a készülék? Igen, vannak olyan esetek, amikor mondjuk kétszer is át kell ereszteni a táblát a gépen. Hát jellemzően ugye az a jó, hogyha ezt egy-két nap után megpucoljuk, de igen, jönnek vissza úgy zsalutáblák, amikkel a gép is küzd keményen, de egy dupla tisztítás után azokat is megoldja.